Metszés közben sebeket ejtünk a növényeken. Tudom, hogy ez nem fáj nekik, de ezekkel a sebekkel utat nyitunk különböző kórokozóknak és kártevőknek. Mit tehetünk az ügyben? A legfontosabb az, hogy használjunk kiváló szerszámokat. Ezek sokkal kevésbé roncsolnak, tisztább sebeket hagynak maguk után. A másik lehetőség, hogy fertőtlenítsük ezeket a szerszámokat, fűrészt és ollót 2 fa vagy 2 ágrészlet között. A harmadik, amiről ma szeretnék beszélni, az a sebkezelés. A sebkezelésnek 2 ajánlott eszköze van, az egyik egy kiváló kés, kacornak hívják ezeket a görbe kertészkéseket, és a másik valamilyen sebkátrány. Itt ne rugózzunk a néven, mindegy, hogy ez sebgélnek, zselének, akármilyen sebkezelő anyagnak nevezik, hogyha megmondjuk a gazdaboltban, biztos, hogy kiszolgálnak minket a megfelelő tubussal. Nézzük meg, hogy milyen egy tavalyi seb. Valószínűleg egész évben sütötte a nap, áztatta az eső, nem túlságosan jól sikerült. A legnagyobb probléma ennél a sebnél az, hogy vízszintes. Erről a kertész nem tehet, mert a legtöbb vízhajtás az függőlegesen felfelé nő, tehát nincs más lehetősége, mint hogy vízszintesen elvágja ezt a vízhajtást. Talán megtehették volna azt, hogy 1 évvel korábban vágják ki, amikor még nem ilyen erős. Talán vághatták volna ággyűrűre, ami mostanában divatosabb, akkor ugyan 1 év múlva újra kell kezelni, de valószínűleg nem lett volna ekkora nagy seb. És ha csonthéjas gyümölcs, akkor azt tanácsolnám, hogy vágják csonkra. A csonk lassabban szárad be, lassabban hatolnak be ezek a kórokozók és kártevők, tehát kevesebb lesz a baj. De hogy igazából mit tehetnék, még ezt a 2 éves sebet is körbevághatnám késsel, hogy teljesen tiszta legyen a felülete, és mindenképpen beecsetelhetném fasebkátránnyal. És most nézzünk egy friss sebet. Most fűrészeltem, hófehér, megtapogatom, hogy mennyire sima, hát ez egy nagyon jó fűrész volt, úgyhogy nagy problémák nincsenek mögötte, de azért megmutatjuk, hogy még ezen is lehet javítani a kacorral. Ez a kacor ugyanannak a Felco Victorinox sorozatnak a darabja, rendkívül könnyű fémbetétes, de nagyon veszélyes szerszám. Ennél nagyobbat is használhatunk, mindenképpen marokra kell fogni, ehhez adja magát a kés formája is, hiszen nagyon jó mat nyele van, rendkívül éles, nagyon bonyolult a fenése, úgyhogy erre most nem is térnék ki. Mindig magam felé kell húzni a kacort, ez nem azt jelenti, hogy magamba kell vágni, csak a metsző ember vagy a kést használó ember irányába kell faragni simára a metszlapot. És hogyha most már teljesen sima a metszlap, ahogy megtapogattam, akkor jöhet a kenés a fasebkátránnyal. Ez egy egyszerű ecsetet, bármilyen pálcikát használhatunk. Remélem, hogy segítettem a sebkezelésben, hogyha vigyázunk a fáinkra, bokrainkra, akkor hosszabb és egészségesebb életet nyújthatunk nekik, ha a sebeiket ilyen gondosan ellátjuk.